Lesszi és a mentőcsapat. Áramszünet. Vicksburg városában már harmadik napja tombol a kánikula. Makora délután a hőmérők higanyszála 43 fokos rekordhőmérsékletet mutatott. A hőség számos járulékos problémát okoz. A város áramellátása hatalmas igénybevételnek van kitéve. Az áramszolgáltató társaság szóvivője ma arra figyelmeztetett, hogy a széleskörű áramkivaradás fenyegetheti a várost. Most pedig jöjjön a sportvilága. Hé! Hey, mi történt a világítással? Susan, fogj egy elemlámpát és ellenőrizd a biztosítékokat. Oké, apa. Nézzék! Odakint sincs világítás. A biztosítékok rendben vannak. Gyere, Susan, keressünk gyertyát. Szerinted ez olyan áramszünet, amit a tévében mondtak? Lehetséges, Ben. Megnézem, hát ha mondanak valamit a rádióban. Az áramszünet a jelentések szerint egy 300 mérföld sugarú körzetet érint. A hatóságok arra kérnek mindenkit, hogy őrizzék meg nyugalmukat, és hordozható rádión keresztül tájékozódjanak. Felhívom a sheriffet a forró vonalon. Lehet, hogy szüksége van ránk. Az XY230 hívja az MX411-et, a Vicksburgi rendőrséget. További utasítást várok, vége? Örülök, hogy hívott, Ben. Elég nagy kulimázban vagyunk. Nincs elég emberem a mostani vészhelyzetre. Szükségünk van a segítségükre. Vettem, sheriff. Kevesebb, mint egy órán belül ott vagyunk. Vége. Jól van, emberek? Munkára fel. Lesszi, szedd össze a járőrállatokat. Minden állat itt van, fogatlant kivéve. Még biztosan szúnyolkál valahol. Nem várhatunk. Nélküle indulunk. Hé, hey, oda nézzetek! Alvás közben járkál. Semmi baj, fogatlan, csak alva jártál, ez minden. Gyertek, Susan, indulnunk kell. Oké, anya. Gyere, fogatlan, berepülünk a városba. Ezt nem hiszem el! Az egész város korom sötét! A forgalmi dugó alapján lefogadom, hogy minden a feje tetején áll. Örülök, hogy átrepülhetünk fölötte. Ben, itt a sheriff beszél. Hallanak engem? Vége. Tisztán hallom, sheriff. Már a város fölött vagyunk. Éppen időben. Nagy szükségünk van magukra ide lent. Hatalmas dugó van a Hill és a Broadway kereszteződésénél. Nézzék meg, mit tudnak tenni, Ben! Nincs tapasztalatunk a forgalom irányításban, de megtesszük, amit tőlünk telik. Vége. Ez a legnagyobb dugó, amit valaha láttam. Apa, hogy fogjuk elterelni a kocsikat? Jó kérdés, Jackie. Csak úgy tudhatjuk meg, ha előbb lemegyünk. Keress egy üres mellékutcát, hogy leszállhassunk, Laura. Rendben. Rendben.
veszi. Mi van ott? Jackie, mi baj van? Azt hiszem, valaki éppen betör egy boltba ott a sikátorban. Tényleg betörőnek tűnik. Sheriff, Ben vagyok, vége. Mondja, Ben. Észrevettünk egy fosztogatót az 58. utcában. Tudnak küldeni egy járőrkocsit? Vége? Jelenleg nincs szabad járőrömben. Próbálják meg sokban tartani, amíg oda nem érnek az emberei. Vettem. Jackie, te is lesz, így gyertek velem. Ifjú Róka, Susannel próbáljátok meg rendezni a forgalmi dugót. Csatlakozunk, amint tudunk. Rendben, Mr. Turner. Jól van, gyerünk. Apának igaza volt. A forgalom irányítás tényleg szívás. Neked meg mégis mi bajod, kisapám? Hová tetted a szemed? Teljesen behorpadt a vadi új teherautóm eleje. Mutasd a jogsidat! Elnézést! Félreállnának az autóikkal valamelyik oldalra. Így mindkét irányba feltartják a forgalmat. Tűnj innen, kölyök! Semmi között hozzá! Hé! Ezt meg hogy képzeli, uram? Minket megbíztak ezzel! Azt mondtam, tűnés! Lelépni! Mindkettőtöknek tipli! Ezt nem hagyhatjuk annyiban. Felhívom apát, ifjú Róka. Majd ő elintézi. Várj, Susan! Van egy sokkal jobb ötletem. Fogatlan! Gyere csak, cimbora! Ez jó ötlet, ifjú Róka! Na mi a hézag, nem hallottátok, mit mondtam? 5 másodpercet kaptok, hogy eltűnjetek innen. 1, 2, 3... Rajta, fogatlan! Egy hegyi oroszlán. Még mindig bent van. Meg kell várnunk, amíg kijön. Apa, van egy ötletem, hogy füstölhetjük ki onnan. Tedd a dolgot, bűzöske! Egy bűzös borz! Egy bűzös borz! Engedjenek ki innen! Azonnal álljon meg! Kapd el, Lassie! Hívják vissza a kutyát, nem lógok meg! Ügyes vagy, Lassie. Te is, bűzöske. Remek csapat vagytok. Sheriff, Ben vagyok. Elkaptuk a fosztogatót. További utasítást várunk, vége. Szép munka volt, Ben. Egy járőrkocsi már elindult a helyszínre. Vettem. Tudnának segíteni? Igen, uram. Mi lenne a gond? A feleségem szülni fog, de attól félek, nem érünk be időben a kórházba a dugó miatt. Hívok egy helikoptert, hogy bevigyék. Járőr egyes! Járőr egyes, itt Susan! Vége! Itt a járőr egyes, mondjad, Suzy! Gyertek a Hill és a Broadway sarkára! Vészhelyzet van, egy nőt sürgősen kórházba kell szállítani. Vettem, 3 perc múlva ott vagyunk, Susan. Minden rendben lesz, drágám. Most már nem sokára a kórházban leszünk. Csak ne idegeskedj, nem lesz semmi baj. Hűha! Éppen időben értünk be vele. Nem sokon múlott. Nagyon szép kis babája született. És én milyen kis baba voltam, anya? Jaj, te is gyönyörű voltál, Ben. És még mindig az vagy. Kíváncsi vagyok, apa és Jackie hogy boldogulnak a dugóval. Van egy olyan érzésem, hogy már nagyon várják, hogy megmentsük őket. Járőr egyes, jelentkezz, vége. Hallgatlak. Nagyon sürgősen gyertek értünk a Spring és a Berkeley sarkára. Vettem. Attól tartok, Sheriff, hogy abban a kereszteződésben rosszabb a dugó, mint valaha. Sajnálom, de nem boldogulunk. Ne aggódjon emiatt, Ben. Nem hiszem, hogy bárki rendet tudott volna ott tenni. De közben akadt egy másik probléma is. Mondja. Amikor elment az áram, leálltak a metrók is. Az utasok lenrekedtek az alagutakban. Ki kell hoznunk őket. Vettem, később beszélünk. Menjünk. Jól van, srácok. Ez nem jelenthet túl nagy gondot. Csak meg kell találnunk az embereket, és ki kell vinnünk őket. Hé, hey, mi baja van Lassie-nek? Nem tudom, de mondani akar valamit. Fogatlan! Eltűnt. Ha belegondolok, nem láttam, mióta bevittük azt a nőt a kórházba. Jaj, ne! Valószínűleg egyedül kóborol valahol a városban. Meg kell találnunk! A város nem ismeri úgy, mint az erdőt. Szerintem váljunk ketté. Jackie és ifjú Róka velem jön. Laura, te Susannel, Bennel és Lassie-vel keresétek meg fogatlan. Rendben. Menjünk, fiúk. Hehehehe
Látjátok már fogatlant? Sajnos nem, Ben. Nem lesz könnyű megtalálni, mert elég nagy a város. Ne aggódj, megtaláljuk. Ha csak nem alszik el valahol. Anya, szerintem szálljunk le, és hagyjuk, hogy Lesszi szagot fogjon. Remek ötlet, Susan. Hú, de rossz itt lent a levegő. Alig tudok lélegezni. Nem működik a szellőző, mivel nincs áram. Apa, ott van egy szerelvény. Úgy látszik, nagyon sietősen hagyták el a metrót az utasok. Nézze az ajtókat és az ablakokat. Valószínűleg pánikba estek, amikor elment az áram. Mi volt ez? Úgy hallom, a kocsi belsejéből jött. Nézzünk utána. Misi talált valamit. Itt láttam fogatlant utoljára. Lesszi biztosan gond nélkül megérzi majd a szagát. Azt hiszem, talált valamit. Na jól van, uram, kifelé! Nem tűrök potyázót a taxinban. Oké, haver, úgy látom, nem akarsz érteni a szép szóval. Egy oroszlán! Egy oroszlán! Hogy van, apa? Egész jól ahhoz képest, de azonnal el kell juttatnunk egy kórházba. Megpróbálom felhívni a járőr egyest. Járőr egyes! Járőr egyes! Itt ifjú Róka! Hallotok? Vége! Hallunk, ifjú Róka! Találtunk egy beteg férfit, akit most azonnal kórházba kell szállítani. Vettem, de kell néhány perc, hogy visszaérjek a géphez. Merre vagytok? A 42. utcai metró lejárónál. Vettem, ott leszek, amint tudok. Anya, Ben és én szeretnénk tovább keresni fogatlant. De legyetek óvatosak. Ha bajba kerültök, azonnal hívjatok. Amíg Lesszi velünk van, nem eshet bajunk. Sziasztok, sok szerencsét! Szia, anya! Menjünk, Ben! Rendbe fog jönni, Mr. Turner. Azt hiszem, nem lesz baj. A pulzusa és a légzése normális. Megjött, anya! Susan. Valami sikátorban. Lesszi biztosan szagot fogott. Fogatlan van ott, Lesszi? Ide, fogatlan gyereki bajtás! Biztosan mélyen alszik oda bent. Gyere, fogatlan! Gyere, Parti! Jaj, ne! Csak egy hatalmas kóbormacska. Semmi baj, Lesszi. Mindannyian hibázunk néha. Különben is közel jártál. Végül is macska volt. Mi volt ez, teherautó? Nem tudom, Ben. Nem láttam a sötétben. Lehet, hogy egy nagy kutya volt. Hát az biztos, hogy valami nagy dolog volt. Mi az, Lesszi? Gyere, Ben! Lesszi azt akarja, hogy kövessük. Szerintem ez az a sikátor, ahol már jártunk. De ugye Lesszi nem megint egy kóbor macskához vezetett. Fogatlan! Ott vagy bent? Fogatlan! Végre megvagy! Most merre, Ben? Vissza a metróhoz? Igen. Van egy olyan érzésem, hogy még bőven akad dolguk. És mi van Susannel, Bennel és Lesszivel? Már régen hallottunk felőlük. Jaj, nekem, teljesen elfelejtettem. Felhívom őket. Susan, itt a járőr egyes, vége. Itten hívni akartalak a jó hír miatt, anya. Megtaláltatok fogatlan? Igen, mondjuk úgy, hogy összefutottunk. Ez remek hír. Értetek, megyünk. Merre vagytok? A 48. utca és a Baxter sarkán. Vettem, azonnal ott vagyunk. Jó tudni, hogy fogatlannak nem esett baja.
Nagyon félelmetes lehetett neki teljesen egyedül a sötét városban. Reméljük, a többi állattal ez nem történik meg. Erről jut eszembe. Már jó ideje nem láttam Misit. Jaj, ne! Már csak ez hiányzott. Gyere, Misi! Sem erre sem látom. Nézd, mit találtam a bukós isakodban, Jackie. Úgy látom, Misi jó búvó helyet talált magának. Jön a járőr egyes, Susan. Tényleg? Én nem hallok semmit. Azért, mert te nem figyelsz úgy, ahogy én. Igazad van, Ben, tényleg jön. Szia, fogatlan! Csavarogtál egyet a városban, öreg fiú. Ben, a sheriff beszélni akar vele. Köszönöm, Laura. Sheriff, Ben vagyok, hallgatom. Most aztán igazán nagy gondom támad, Ben. Az áramszünet miatt egyre több rablás történik a városban. Egyszerűen nincs elég emberem, hogy fenntartsam a rendet. Szóval szeretné, ha járőröznénk? Pontosan. Óriási segítség lenne. Rendben, sheriff. Induljunk, Laura. Mit keresünk, apa? Bármit vagy bárkit, aki gyanús. Lát valaki valamit? Nem, semmit. Csak folytassátok. Hé! Ez nem mi volt? Micsoda mi volt? Nem tudom biztosan. Valami fényes, piros villanást láttam ott lent, abban a bankban. Jobb, ha utána nézünk. Laura, vigyél minket ahhoz a bankhoz. Hát, ha van gyanús alak, ez a fickó biztos az. Igen, az a táska biztosan tele van pénzzel. Laura, kövesd azt a kocsit. Sheriff itt, Ben, hall engem, vége. Hallom, Ben, mondja. Egy zöld kocsival menekülő gyanúsítottat követünk a 28. utcán. Vettem, kövessék tovább, amint lehet, küldök segítséget. Életveszélyes épület. Hé, maga, álljon meg! Állj! Utána megyünk, apa. Nem, ez rendőrség. Mi csak megvárjuk, amíg kiérkeznek. De mi van, ha megpróbál kilógni majd hátul? Ez tényleg megeshet. Talán neked és ifjú Rókának... Mi volt ez? Mintha valami összedőlt volna az épületben. Segítség! Segítség! Úgy hallom, a bankrabló bajban van. Gyerünk! Hú, ezt nézzétek! Segítség! Itt vagyok fent, kérem! Fogalmam sincs, meddig tartanak ki ezek a kábelek. Kapaszkodjon! Lehozzuk, amilyen gyorsan csak tudjuk. Jackie, ifjú Róka, hozzátok a hálót. Nem tudok leugrani. Nem akarok. Apa, szerintem ezek a falak a leomlás határán állnak. Ki kell emelnünk a járőr egyessel. Emeld fel, Laura! A tető sem látszik valami erősnek. Vedd fel a hámot, Jackie. Le fogunk kereszteni a csörlővel, hogy lyukat vághass a tetőbe. Rendben, apa. Hé, minden rendben odalent? Már nem bírom itt sokáig. Azonnal kihozzuk onnan. Jól van, apa. Dobd a másik kötelet. Oké, most eresszetek le a lyukba. Jól van, apa. Elég lesz. Csak még egy kicsit tartson ki. Mindjárt összedőlnek a falak. Borzalmasan recsegnek. Sikerülni fog. Jól van, ezzel megvagyunk. Húzzatok fel, apa! Vettem, Jackie. Szép munka. Gyorsan, apa! Leomlanak a falak! Csak szeretném megköszönni önöknek, hogy megmentettek. Sosem felejtem el. Szóra sem érdemes, fiam. Vigyázz magadra. Szerintem a legrosszabbon már túl vagyunk, Ben. A nap hamarosan felkel, úgy 30 perc múlva. Remélem, nem lesz napfogyatkozás, különben sosem kerülünk ágyba. Ben, én nem tudom eléggé megköszönni önnek és a csapatának, amit tettek. És neked sem lesz. Még sosem láttam ilyen szépnek a felkelő napot. Gyönyörű szép. Egyet értek. Bemondta a rádió, hogy az áramszolgáltatás tökéletesen helyreáll. Igen, a következő hőhullámig. Most örülök csak igazán, hogy nem a városban lakunk. Jaj, ne, már megint? Mi történt? Már megint kialudtak a fények. Nem mondjátok, hogy megint áramszünet van. Nagyon úgy néz ki. Nem vagyok biztos benne, hogy ez is áramszünet, Jackie. Gyertek csak ide!
Mindenki, nézzétek meg, mi okozta a sötétséget. Mi az, Ben? Nézd meg magad!